A feladat a következő. Egy rendszer mátrixa ismert. Azaz mínusz 1, alfa, beta és mínusz 2. És a kérdés az az, hogy adjuk meg alfa és beta azon értékeit, ahol a rendszer stabil. Tehát most csak egy rendszerről van szó, nem említettem azt, hogy felnyitott kör, zárt kör, stb. Erről a rendszerről van szó, és ebben az alfa betát kell úgy meghatározni, hogy az stabil végeredményt adjon. Ugye először is az A mátrixból meg kell határozni a karakterisztikus egyenletet, lambdaszor egység mátrix minusz A, és ennek a determinánsát kell képezni. Ugye a lambdaszor egység mátrix az így írható fel, hogy a fő átló az lambda, mellék átlója az itt nulla, és mínusz 1 alfa, beta, mínusz 2, és ezt a kivonást elemenként kell megtenni, tehát a lambdából a mínusz 1 az lambda plusz 1, nullából az alfa az mínusz alfa, nullából a beta az mínusz beta, és lambdából mínusz 2 az lambda plusz 2. És ennek a mátrixnak a determinánsát kell felírni, az a fő átló szorzata, lambda plusz 1 szer lambda plusz 2, mínusz a mellékátló szorzata, mínusz alfa szor mínusz beta, az alfa szor beta, és ezt nullává tesszük, hiszen egy karakterisztikus egyenletet akarunk belőle kapni. Bontsuk fel ezt a zárójelet, azt kapjuk, hogy lambda négyzet plusz 3 lambda plusz 2 mínusz alfa szor beta az nulla. Tehát lehet látni, hogy egy másodfokú egyenletet kapunk, és anélkül, hogy meghatároznánk a gyökeit, megmondjuk, hogy az alfa betát hogy kellene megválasztani annak érdekében, hogy ez egy mindig stabil rendszert adjon. És a következő lépés az az, hogy a Hurwitz kritériumot használjuk arra, hogy lambda négyzet plusz 3 lambda plusz 2 mínusz alfa beta, és ezt az utóbbit így egybe viszem, hiszen ez alkotja az nulladik tagot, és felírom a Hurwitz mátrixot. Erre volt egy példa, tehát azt onnan ki tudjuk nézni, hogy ez az A1, A2, 0, A0 kell, hogy legyen. Annak kell teljesülni, hogy az együtthatók azok pozitívok legyenek. Itt az áll, hogy 1, ez pozitív. A 3-as az pozitív, tehát ezek teljesülnek, és az kell még, hogy a 2 minusz alfa beta az pozitív legyen. Most, hogyha kifejtenénk ezt a determinást, mert nem ismernénk az eredményét annak a konkrét példának, amikor egy másodrendű rendszerrel foglalkoztunk, akkor innen az jön neki, hogy ennek a determinánsa, ugye A1 szer A0, mínusz a nullaszor A2, és ennek kellene pozitívnak lenni. Nos, az A0 az ez a tag, az A1 az 3, az pozitív, ami azt jelenti, hogy az A0-nak kell pozitívnak lenni, ugyanide jutnánk ki. A teljesség kedvéért azért felírom, hogy ez az A2, a 3-as az A1, ez pedig az A0. De egy másodrendű rendszernél, még egyszer, egy másodrendű rendszernél elegendő azt megvizsgálni, hogy az együtthatók azok pozitívok legyenek. Az A0 is, az A1 is és az A2 is. Na most a 2 mínusz alfaszor betának pozitívnak kell lenni, ez akkor teljesül, hogy a 2 az alfaszor betánál nagyobb. Tehát az alfa betát úgy kell megválasztani, hogy azoknak a szorzata 2-nél mindig kisebb legyen. És ennyi a megoldás.